Scottlandban található Wimbledon alig 11 kilométerre van London központjától, és a londoni Merton kerület fő kereskedelmi központja. Persze sokak számára a tenisz jut eszükbe, amikor meghallják a város nevét. De eredetileg Wimbledon helyi kedvenc sportja a kroket volt 1877-ig. Majd a tenisz vette át az uralmat, és lett az új kedvenc. A játékot Walter Clopton Wingfield találta ki az Egyesült Királyságban, és eredetileg Sophistikének hívták, ez egy ókori görög szó, jelentése a labdázás művészete. Az első Wimbledoni bajnokságot 1877-ben rendezték meg, és a torna 1922 óta folyik a jelenlegi területen. Manapság Wimbledon az egyetlen füves pályán megrendezett Grand Slam esemény. Érdekessége, hogy a Wimbledoni győzteseknek nincs lehetőségük megtartani a trófájukat, azok a klub múzeumában maradnak, a győztesek pedig a trófea kis másolatával térnek haza. De vajon mit tudunk magáról a városról? Nos, Wimbledon már legalább a vaskorszak óta lakott volt, amikor is a Wimbledon Common-Dombey erődítményt felépítették. 1086-ban Wimbledon a Mortlake kúria része volt. A kúria tulajdonosi köre története során sokszor cserélődött. Wimbledon kényelmes közelsége a fővároshoz kezdte vonzani a gazdag családokat, akik olyan nagy házakat építettek, mint az Eagle ház, a Wimbledon Manor ház és a Warren ház. A faluban a vidéki lakosság, a nemesség és a gazdag városi kereskedők együtt éltek. A 18. században a Dog és Fox Pub ház a Londonból Portsmouthba tartó postakocsik állomásává vált. A falu tovább nőtt, és a Dog és Foxból induló postakocsik a londoni utazást rutinszerűvé tették. Bár nem volt veszélytelen az utazás, mert az útonállók, mint például Jerry Abercrombie, gyakran feltartóztatták a postakocsikat a Portsmouth Roadon. A postakocsi lovait a kocsma hátsó részében helyezték el, amelyet most Wimbledon Village Stable-nek hívnak. (1838-ban a London és Délnyugat vonattársaság állomást nyitott a falu délkeleti részén, a Wimbledon domb alján. Az állomás elhelyezkedése elmozdította a város későbbi növekedésének fókuszát az eredeti falu központtól. Az 1840-es években a Wimbledon Park északi részén nagycsaládi házak építésével kezdődött a lakossági fejlesztés időszaka. 1864-ben a Spencer család megpróbálta megszerezni a parlamenti engedélyt a közös terület bekerítésére, egy házzal és kertekkel rendelkező új park létrehozására, valamint a terület egy részének építési célú eladására. De az engedélyt megtagadták, és az 1871-ben létrehozott természetvédő testület a terület közös tulajdonba vételét és természetes állapotának megőrzését javasolta. A lakosság tovább nőtt, ezért 1849-ben újjáépítették a Szent Mária templomot, valamint 1859-ben megépítették a Krisztus templomot, majd a Szent Háromság templomot 1862-ben. A város első rendőrőrsét 1870-ben építették fel. A kulturális fejlesztések között szerepelt az Irodalmi Intézet,
és a Wimbledoni könyvtár megnyitása 1887-ben. Wimbledon falu 1894-ben vált kisvárossá, amikor a tanács megalakította a Wimbledoni városi körzetet. 1901-ig minden évtizedben legalább 60%-kal nőtt a népesség, ami 50 év alatt 15-szörösére nőtt. Az utcanevek, mint a Denmark Road és a Denmark Avenue, valamint a Wimbledoni dombon található Alexandra Pub, mind azt a korszakot tükrözik, amikor az akkori walesi herceg és Alexandra dán hercegnő házasságot kötött. Az új Wimbledon színház 1910. december 26-án nyitotta meg kapuit egy Jack and Jill pantominnal. A színházat megmentették az átalakítástól, amikor 2004-ben az Ambassador Theatre Group megvásárolta. Többszöri felújítás segített megőrizni barokk és adamesk belső stílusát. Az 1910 óta a kupola tetején lévő aranyszobor, Leticia, a vidámság római istennője, a bérkoronát tart az ünneplés szimbólumaként. A szobrot a második világháború idején eltávolították, mivel azt gondolták, hogy a német bombázók az alapján tájékozódnak. Az eredeti szobrot 1991-ben lecserélték. Wimbledon Surrey megyéhez tartozott, de 1965-ben Nagy-London létrehozásának részeként hozzácsatolták a londoni Merton kerülethez. Az 1970-es és 80-as években a város központja nehezen tudott versenyezni a fejlettebb Kingston és Sutton központokkal. A probléma egy része az volt, hogy kevés volt a hely a nagyboltok számára, amik vonzzák az ügyfeleket. Több év után, amikor úgy tűnt, hogy a tanács nem talál megoldást, Az állomás melletti földterületen alakították ki a Center Court bevásárlóközpontot. amely otthont ad 65 márkának, egy étteremnek és egy bárnak. Wimbledonban is megjelentek a kisebbségi csoportok. Legnagyobb számban a brit ázsiaiak, a brit sri lankaiak, a brit gánaiak, a lengyelek és az írek vannak. A Buddha Padipa templom az első táj templom, amelyet az Egyesült Királyságban építettek, és Wimbledonban található. A templom ad otthont meditációs óráknak, valamint jámbor szerzeteseknek, akik nyugodt teret és ideális helyet keresnek a kikapcsolódásra. Noha mindössze 7 mérföldre van Londontól, Wimbledonnak sikerült megőriznie kisvárosi hangulatának nagy részét. Wimbledon Village utcáiról csodálatos kilátás nyílik London városára. Nem messze a Buddha Padipa templomtól találunk egy különös szélmalmot, amely ma múzeumként várja a látogatókat.
A jelenlegi Wimbledoni szélmalom 1817-ben épült, és 1864-ig működött malomként. Majd 6 család szállásával alakították át, az első múzeumi szoba 1870-ben nyílt meg. A pályaudvar előtt Isabel Salzburg szarvas szobra azt a benyomást kelti, Mintha vidéki tájról elkoborolt volna Wimbledon nyüzsgő városi környezetébe. A szoborra 20 000 fontot költöttek 2012-ben. Ha tetszett a videóm, iratkozz fel a csatornára, és tarts velem legközelebb is. Sziasztok!